ő bármelyik percben itt lehet. Mit csináljak? Most engedélyt kért tőlem, hogy lefeküdjön a főnökével. No, csak egyszer. Csak egyszer. Ez nem olyan nagy bűn. És ha igen? Tamás nem fogja megbocsátani nekem, ugye? Nem ez a kérdés. Az a kérdés, hogy maga meg tudja elbocsátani magának. Hát éppen ez az, magamnak mindig megbocsátok. Van egy szertartásom. Esténként, amikor lefekszem, behúnyom a szemem, és bocsánatot kérek a Jóistentől. Aztán szépen megbocsátok magamnak mindent. Felmentem magam, és megúszom a büntetést. És akkor is megúszza, ha a főnökével fekszik le. Így fog érte megbüntetni. Maga? Ugye vannak, akiket, ha nagy fájdalom ér, másokat bántanak. De vannak, akik saját magukat. És azt hiszi, hogy ha megteszi ezt, ha lefekszik a főnökével, akkor visszakapja a régi agresszív Tamást, aki fenyegeti magát, aki erős. Nem tudom. Mert ez a Tamás most elviselhetetlen, mert gyöngétséggel fejezi ki a szerelmét. Ez nem szerelem, ez függőség. Szóval Tamás csak akkor kell, ha üldözi magát, ha követi, ha féltékeny, ha mobiltelefonra veszi. Nem tudom. Miért nem tartja magát méltónak arra, hogy szeressék? Nem erről van szó, nem arról, hogy ez nem hat rám. Tényleg ezt hiszi? Milyen legyen a szerelem, ha nem ilyen? Nem tudom.